lassú. Na ennyi az élet. Kicsit hosszúnak tűnik lehet, de ma a dallam biztos már mindenkinek betűző. Most karácsony estén mindenki énekel, megtanítjátok otthon a apukát, anyukát, hogy most sütnek. Csak az első sort énekeljük mi. Néha énekeljük, aztán utána pedig megkérünk mindenkit, hogy énekeljük ugyanazt. Betlehemnek pusztájába, pásztorok vigyázásában. Na ennyit próbáljuk meg. 3, és... Betlehemnek pusztájába, pásztorok vigyázásában. Na még egyszer. Aztán én szeretném most, hogy énekelni, csak húztát egészségesre, hogy a budigóból gagyában megtámadtak. És ameddig még nem minden biztonságodik, addig egy kicsit még ilyen nyötőgős, de aztán szépen ki fog teljesedni ebben a jövőben. Betlehem, 3, és... Betlehemnek pusztájába, pásztorok vigyázásában. Jó, most mi csak halkan énekeljük. Betlehem, 3, és... Ja, szívek is. Jó.